kezéből eszi meg, látod? Na látod? Te édes pofa. Most oda, arrébb ment, hogy megeszi. De nézzük, ez sötétebb színű, mint ez. Jaj, de drága vagy, melyiket vegyem annak a kis pofáját. Jaj, de szép vagy. Azt kell, amit tudsz. Ó, Istenem. Itt van a kis madarai. Madarad is itt van, látod? Az is megtaláltad itt. Gyere, Missy. Ja, Csöpteszted, gyere. Megtalált, várjál, talált. Mondani, hogy ez... Picit várjál. Ennek jól mutat. Jaj, de drága vagy, gyere ide, de kis hülye. Az meg még aranyosabb, már Gyere. nagyobb az Aha. meg. Ott mi. Na gyere, most jön vissza Olgi, vagy a Olgi Csillához. Na, nézd, azt te hozzád akar menni. Mindjárt Vidd. Oda nézd, ezt figyeld. Levideózom. Teljesen ott volt a kezében. Mi? Na? Édes pofa vagy. Most legalább valamit el tudjál mutatni.